Hát köszönöm a meghívást, és szeretettel köszöntöm a hallgatóságot. Ma egy kicsit ilyen furcsa témáról szeretnék beszélni. Nekem már nem annyira furcsa, mert régóta foglalkozom ezzel a témával, úgy egy kis pihenésként, meg egy kis utazásképpen. Úgyhogy vágjunk is bele. Egy kis ilyen mottónak hoztam azt, hogy erőtlen fény, ami a csillagokból érkezik hozzánk, de vajon milyen lenne ma az emberi gondolkodás annak hiányában? Ez egy Nobel-díjas fizikus mondta egyszer Hajdonán, és hát sok minden benne van, hogy a csillagászat, a csillagos égbolt látványa az régóta benne van az emberek gondolkodásában, benne van az emberi kultúrában. És azért is tettem ide egy ilyen képet, hogy mást is reklámozzak, nemrégiben fogadták el Európában elsők között a Zselici Tájvédelmi Körzetet úgy, mint csillagos égbolt parkot, úgyhogy egy-két ilyen csillagos kép az előforduló közben az onnan származhat. És ezt a képet azért is tettem oda, mert ha visszamegyük időben, hogy azért minél régebben kezdjünk hozzá, akkor azt találjuk, hogy a kőkorszakban sokan úgy gondolják, hogy az emberek ilyen bunkókkal egymást meg az állatokat püfölték csak, de kiderült, hogy azért sok minden más is csináltak, és hát a kultúra bölcsője az már valahol ott volt az neolitikumban, tehát az új kőkorszakban, és hogyha körülnézünk, akkor tényleg a mitológia, vallás, a csillagászat és a zene alapjai azok nagyon szépen egymás mellett voltak. És azért is tettem be ezeket a képeket, ez Írországban van, mert Írországban volt egy konferencia, amikor a Zselici Tájvédelmi Körzetet felterjesztettük erre a címre, és akkor, ha már arra jártunk, meglátogattuk ezeket a nagyon régi, 5000 éves építményeket Írországban, ez a New Grange, amiket gyönyörűen betájoltak például ezt a New Grange épületet úgy, hogy csak december 21-e környékén, tehát a téli napforduló környékén a felkelő nap világít be egy pár percre, egy ilyen 20 méter hosszú folyosón keresztül a belső szent helyre, és mellette, amit látszik, ilyen kőszerszámokkal mindenféle mintákat rajzoltak, amiben sok esetben ilyen csillagászati vonatkozások vannak. Tehát ebből látszik, hogy 5000 évvel ezelőtt a nagyon távoli őseinknek azért a csillagászatról már elég jó elképzelései voltak, mert be tudták tájolni ezeket az épületeket megfelelően, és hogyha körülnézzünk, akkor szintén csak kőkorszak, ezek még régebbi, tehát ezek már olyan 8-10 ezer évvel ezelőtti leletek, amikor csontokból készült furujákat találhatunk időnként eldugva, ezek főleg ilyen kínai, meg ilyen keleti helyeken találták. És az az érdekesség, hogy ezeket a sípokat, furujákat, már a lyukakat úgy tették rá, hogy nagyon hasonlít a mai hangolásra, tehát a mai hangszerek hangolására. Tehát ezeket azért hoztam be, hogy nagyon régen, több ezer, 5000, 10000 évvel ezelőtt a csillagászat, a zene, az nagyon szépen benne volt már ezekben az ősi kultúrákban. Sőt, mi több, a csillagászat, a zene, matematika, mitológia, ezek összefüggő tudományok voltak Hajdanában, és csak jóval később váltak külön-külön. És gyakorlatilag hát általában a görögöket szokták itt legkorábban emlegetni, de hát korábban ezekben az ősi kultúrákban ezek olyan titkos tudások voltak, amiket nem nagyon adták át a köznépnek, szájról szájra, emberről emberre haladt, és a görögök voltak igazából, akik a rájuk maradt tudást megpróbálták valamiképpen már mindenki másnak adni. Bizonyos fajta demokrácia ilyen szempontból akkor indult el, és hát sok mindent szoktak Pitagórasznak tulajdonítani, mint például azt a pitagórisi megközelítést, hogy a zene és a matematika az nagyon szoros kapcsolatban van egymással, gyakorlatilag ugyanaz az alapja a kettőnek, és hát mellé bejött szépen a csillagászat is az akkori elképzelésnek megfelelően, hogy a bolygók azok mindenféle kristályszférákon keringenek, és hát azt mondták, hogy ezek ilyen nagy kristályszférák, akkor a keringés közben valamiképpen, ahogy egymáshoz dörzsölődnek, ki tudnak adni mindenféle hangokat, és ez lehet akkor a szférák zenéje, valami nagyon ideális hang, valami nagyon szép dolog, amire valamiképpen törekedni kellene. Hát ez egy eléggé idealisztikus elképzelés volt, de minden esetre ez végigment a tudománytörténelemben, és hát Keplernél is megtaláljuk, és hát már csak azért is érdemes Keplerről is beszélni ma, mert ez az év a csillagászat nemzetközi éve, és hát a galilei távcső használatának a 400 éves évfordulóját ünnepeljük, de benne van ugyanúgy Keplernek is nagyon sok felismerése, az is 400 évvel ezelőtt született.
mondjuk a bolygó mozgás zenéje az egy kicsivel már később volt, de ő valamiképpen próbált ezt a régi pitagóriaszi ideák felé törekvést áthozni, és amikor rájött, hogy nem körpályák vannak a naprendszerben, hanem mindenféle ellipszispályák, akkor abból indult ki, hogy ahogy a bolygók mozognak a nap körül, különböző sebességgel, ahogy az ellipszispályán mennek, ennek megfelelően, hogy a sebességeket valamilyen zenei hangokká alakítjuk, vagy azt, hogy milyen szélsőségek között változik a bolygók mozgása sebesség tekintetében, az milyen zenei skálára tehető rá, azt egyben frekvenciának megfelelően rátéve, sajnos ez a hangszóra egy kicsit torzít, de azért ki lehetett venni, hogy most már kérdezgetni is fogok, hogy vajon ez melyik bolygó lehet a sok közül. Ez egy nagyon dallamos, és elárulom, hogy vannak olyan bolygók, amik csak ilyen két hangból álló hangsorokat hoznak ki. Nincs rá? A Totónak a plusz kérdéseit akkor most javasolni tudom. Nem a Föld, ez a Merkur, a Merkurnak a legelnyúltabb a pályája, és azért lesz ilyen furcsa. Dallamosabb a dolog, mivel hogy ott változik nagyon a sebesség, ahogy a nap körül körbe megy a Merkur bolygó, a többi az már egy kicsit rövidebb hangsor, kevesebb hang van benne, meg keskenyebb tartományban mozognak a hangmagasságok is. Aztán később, amikor a zenészeket is inspirálta mindig is, tehát ez megint csak visszamehetnénk, hogy a zeneirodalomban, hogyha körülnézünk, akkor rengeteg olyan zeneművet találunk, amit valamiképpen a csillagos égbolt látványa, vagy a csillagok inspiráltak. A magyar népdalok között is találunk jó pár olyat, ami valamiképpen a csillagokat megemlíti, ugyanúgy, mint a magyar nyelvben is van nagyon sok klasszikus magyar elnevezés a csillagképekben, vagy a csillagászati objektumokban, mint az esthajnó, a csillag, göncölszekér, fiassyúk. Tehát sok-sok példát lehetne hozni. Én itt csak egy párat mutatok meg. Egyrészt van Holstnak egy Bolygók című zenei költeménye, ami nem teljesen csillagászott, hanem egy kicsit sajnos ilyen asztrológiai indítatású is, és abban megint csak a bolygók azok külön-külön szerepelnek. Ez itt a Vénusz, hát mint a Vénuszhoz illő, ez egy kicsit olyan lágyabb. Hogyha megnézzük a Marsot, akkor az már rögtön harciasabb, nem véletlenül. És hát sajnos nincs időnk arra, hogy végigmenjünk az összes zeneművön, amit fel lehetne itt hozni. Operák voltak csak Kepler életéről, nagyon sok csillagász volt, aki előzőleg zeneszerző volt, tehát rengeteg példát lehetne hozni a zeneirodalomból. Most csak egy ilyen érdekes kis kitérőt teszek, van egy olasz hölgy, aki először csillagász volt, különösképpen rádiócsillagász, később lett elektronikus zenész is, és neki volt egy olyan ötlete, hogy ha már a rádiócsillagászati megfigyelések ott vannak rajta végül, és a rádiótávcső az egy nagy rádiókészülék, és hogyha erre a nagy-nagy rádiókészülékre valamiképpen demodulátort teszünk, ugyanúgy, mint egy normál rádióvevőben, akkor hallhatóvá tehetjük a világűrből jövő hangokat, és hogyha ezeket a hangokat mindenféle kóppen még összerendezgetjük, meg transponáljuk, akkor zenét is lehet akár belőle csinálni, tehát a rádióhullámokon érkező hangokból valami zenét. Hát ez ilyen furcsaságokat produkál. Itt a nyersanyagok a rádiótávcsöveknek a rádióhullámai alapján generált hangok voltak. Aztán később ez a hölgy rájött arra, hogy ebből nem sok lemezt tud eladni, hogyha csak ilyen zúgások vannak, úgyhogy később elkezdett egy kicsit lazább dolgokat csinálni, sőt még énekelt is hozzá. Énekelni nem fogok, azt megígérem, ezt meghagyom ennek a hölgynek, de valamiképpen ezeket összekomponált, és elég sok CD-t is eladott, tehát nem lett olyan világsikere, mint a mai sztároknak.
Tehát ne csak a csillagászatnál maradjunk, nézzük meg azt, hogy általában a zene és a tudomány között milyen kapcsolatok lehetnek még. De egy ilyen érdekes kezdeményezés volt Egyesült Államokban egy biológus és egy zeneszerzőnek az együttműködése, akik valamiképpen a DNS zenéjét akarták lejátszani. Ez még hosszan megy tovább. Ennek az a lényege, hogy gyakorlatilag, hogyha egy DNS szekvenciát le akarunk írni, az egy olyan hosszú-hosszú betűsorozat, amiben van jó pár különböző karakter, amit használni lehet. Ez nehéz megjegyezni, hogyha valaki előtt van egy ilyen hosszú betűsor, és akkor úgy gondolták, hogy minden egyes ilyen DNS kis, legkisebb egységet, azt valamilyen hangmagasságnak megfeleltetnek a zenei hangsornak megfelelően, és akkor le lehet játszani gyakorlatilag a DNS szerkezetét, és azt az érdekességet tapasztalták, hogy ezek viszonylag dallamosabbak voltak, és az a hölgy, aki mint biológus elkezdte ezt a programot utána, nagyon jól tudta használni arra, hogy megjegyezzen esetleg fejben is ilyen DNS szeletkéket, mert a dallamot sokkal egyszerűbb megjegyezni, mint vizuálisan memorizálni, és azt aztán különböző ilyen molekuláknak a leírására. Ez például a beta-globulinnak a szerkezete volt így megfelelően áttéve. Hát nem volt teljesen véletlenszerű a zene, volt benne valami. Aztán lehet tovább menni ugyanezen alapon mindenféle kristályoknak a rezgéseit, tehát itt már az atomoknak a rezgési frekvenciáit lehet valamiképpen zenei irányba alakítani. Hát a morfiumból valamilyen furcsaságot sikerült kihozni. Aztán voltak olyan biofizikusok, akik ilyen biofeedback rendszereket próbáltak csinálni, hogy sok-sok ilyen elektródát rátesznek az ember agyára, és akkor megpróbálnak abból valami hangot kihozni, épp az agyműködésnek megfelelően. Nekik is születtek elég érdekes eredményeik, mint például ez itt. De sajnos nem tudom ezeket mind végigjátszani, mert hogy akkor elmenne az összes időm, úgyhogy haladjunk inkább egy kicsit a kozmikus hangok irányába. És hát akkor rögtön itt a kérdés, hogy mi kell a hangokhoz. Hát egyrészt kell egy megfelelő közeg, mint itt a teremben a levegő. A levegőben terjedhetnek a hangok. Kell a hangkeltő mechanizmus, például az emberi hangszál, meg az egész hangképző szerv, amivel elindulnak a hangok, de egy koppanás, bármi elindítja a hangokat, megvan a lehetőség arra, hogy hangokat halljunk. Tehát itt a Földön ez megfelelően működik. De mi lehet ez a világegyetemben? Hát a világegyetemben is sok helyen vannak gáznemű anyagok, mint itt a földi légkörben, és hát szerencsés esetben lehet valamilyen hangkeltő mechanizmus is. Hát mielőtt ilyen egyéb hangokat hallanánk, itt rögtön van egy tesztet, már hallottam, hogy kell, vagy totót kellett kitölteni, nekem is van mindig egy ilyen tesztem, csak ez éppen hangokból áll, hogyha valaki legalább kettőt kitalál belőle, az részt vehet egy éjszakai túrán, külön túrán a Zselici csillagos égbolt parkban. Ez a legkönnyebb az összes közül. Most jönnek a nehezebbek, és ám csalok, vagyis trükkös vagyok, hogy ne lehessen könnyen kitalálni. Szép volt. Ez is egy nagyon érdekes hang, hogyha valaki hallott már ilyet, az rá tud jönni, hogyha még nem hallott ilyet, akkor nehéz. Egy ilyen rövidet mutatok, mert a lényeg már megvolt. Ez is érdekes. Elnézést, ha néha fülsértővé sikeredik. Elég is belőle ennyi. Ez nem a gőzmozdony, annyit elárulok.
ezért pluszpont jár. Akkor nem járna érte pluszpont, hogyha ez bálba lenne. Jó, tehát kinek van legalább kettőre határozott ötlete? Tessék? Egyre? Igen? Az első a szív, nem. Jó, tehát itt olyan hangokat gyűjtöttem össze, amik vagy a hallható hangmagasság tartományban vannak, tehát beleesnek a 20 és a 20 ezer herc közé, de nem a levegőben terlednek, hanem valamilyen például elektromágneses hullám ebben a frekvencia tartományban, vagy valamilyen hang, amit nem hallunk, mert kívül esik az emberi hallás tartományán, akkor fel kell gyorsítani, vagy le kell lassítani. Ops, na, valami nem így ment most. Ops. Így. Csak sikerül megmutatnom, hogy mik itt a megoldások. Tehát az első az egy pulzár volt. A pulzár az egy olyan neutroncsillag, ami nagyon gyorsan forog a tengelye körül, és hát a mágneses tere jó voltából egy irányba bocsát ki főleg rádióhullámokat, és az egész ugyanúgy működik, mint egy világítótorony, ahogy forog körbe-körbe a világítótorony, időnként távolról nézve látjuk felvillanni, amikor pont felénk világít. A pulzároknál is ugyan, hogy a kijövő rádiósugárzás az körbe megy ez a pászt, és amikor pont felénk jön, olyankor lehet hallani egy villanást, és ez épp egy lassú pulzár, amit mutattam. Ez a tényleges forgási periódus ennek a pulzárnak. Ennél vannak sokkal gyorsabban forgók is, itt van a párja. Tehát itt egy-egy kattanás, ez amikor felénk jött. Hát a második volt a bána, nem az, amelyikre valaki tippelt. Ez nagyon érdekes, ez a Whistler. Ez a hallható tartományban lévő jelenség, de rádióhullámok útján egyszerűen, hogyha a földgömb másik felén villámlik valahol, akkor az a hirtelen kattanás az elindít rádióhullámokat a hallható tartománynak megfelelő frekvenciákon is, és ezek a rádióhullámok szépen itt nem egyenesen jönnek, mert valahogy meg kell itt a magnetoszférában kerülni a Földet, és a különböző magasságok azok más időpontban érnek hozzánk, ezért lesz egy ilyen hosszabb jelenség. Tehát először a magasabb hangok, később a mélyek érnek el hozzánk, ebből jött ki ez az érdekes hang. A következő az nagyon hasonló eredetű volt, csak éppen nem a Földről, hanem a Jupiterről. Aztán ez a furcsa hang volt. Hát ez valamiképpen az ősrobbanást követő időszak, majd erről valamit még fogok beszélni. Következő az lehalkítom, mert ez nagyon csúnyán szólt itt. Ez a denevérnek a lokátor rendszere, ultrahang tartományban a kijövő impulzusok visszaverődéséből tájékozódik, illetve azzal találja meg a szúnyogokat is, gyakorlatilag ezzel lát. Hogyha egy ultrahangban is érzékeny mikrofont egy megfelelő magnetofonnal vagy számítógéppel felveszünk, és utána lassabban játsszuk le, akkor ez lesz belőle. Ez a gőzmozdonynak tűnő valami, ez egy napból jövő rádió sugárzás volt, és hát ennél az utolsónál csaltam, leginkább ez egy madár ének, csak lelassítottam 3 oktávval. Akkor egészen máshogy szól, mint eredetileg. Tehát ez volt, ami ott szólt, csak egy kicsit máshogy, és ezt azért mutattam ezt a példát, mert a következőkben majd sokszor lesz arra szükség, hogy valamit ne a saját sebességével játszunk le, hanem egészen máshogy, mert egyébként nem tudjuk meghallani. Tehát itt van, hogy a kozmikus hangokat, hogyha hallani szeretnénk, hát a kozmosz az nagy méretű, az orgona sípok is minél nagyobbak, annál mélyebb lesz a hangjuk, így a kozmikus méretekben már olyan mély lesz mindennek a hangja, olyan hosszú lesz a hangoknak a periódusa, hogy az akár évszázadokat is jelenthet. Ennek megfelelően tényleg igaz a versidézet, amit itt feltettem, hogy
egy percben élj évezredet, akkor tudjuk ezeket a hangokat érezni, hogyha ennyire le tudjuk, vagy ennyire fel tudjuk gyorsítani ezeket a hangfolyamatokat. Ugyanúgy, mint ahogy egy fényképsorozattal megtehetjük, mint például itt, ahogy a tejút fel kell, hogyha csinálok egy-egy fényképfelvételt fél percenként, percenként vagy három percenként, azokat egymás után lejátszom, abból lehet látni, hogy hogyan fordul el az égbolt, hogyha csak szabad szemmel felnézünk, akkor nem szédülünk el a látványtól, mert azért a csillagok hiába forog a föld állandóan alattunk, azért nem mozog olyan gyorsan, hogy azt észrevegyük, de így felgyorsítva a jelenségeket láthatóvá tehetünk ilyeneket is, mint például a föld forgása. Akkor menjünk vissza időben legrégebbre, hogy milyen hangokat találhatunk esetleg a világegyetemben. És akkor rögtön van egy ilyen érdekes kép, ami az utóbbi időben sokszor előfordult mindenféle sajtóhírekben is, már csak azért is, mert Nobel-díjak kapcsolódnak a kozmikus háttérsugarzás feltérképezéséhez, és van ez a nagyon érdekes térkép, ami azt mutatja, hogy az egész égboltnak, hogyha valamiképpen a rádiósugárzásban, tehát ezt a mikrohullámú háttérsugárzásban mérjük a hőmérsékletét, akkor lesznek területek, amik egy kicsivel hidegebbek, ezek a kékek, illetve lesznek területek, amik egy kicsivel forróbbak. Hát hogyha a hőmérsékletnek ilyen kicsi ingadozásai vannak, mert ezek nagyon kicsi kék, a világegyetem jelenlegi átlaghőmérsékletének, ami régen több volt, annak csak a 10 000 résznyi ez az eltérés ide-oda. És hogyha valahol látunk egy közeget, és elképzeljük azt, hogy a világegyetem történetének a kezdetén az űsrobbanás után ez valami nagy gázgömbszerűség lehetett, vagy valamilyen gáznemű anyag lehetett itt, akkor hogyha azt látjuk, hogy ott abban vannak hőmérséklet eltérések, akkor arra következtethetünk, hogy lehettek benne nyomásváltozások is, és hogyha valahol egy ilyen gáznemű közegben eltérő nyomások vannak, akkor ez maga után vonja azt, hogy valamilyen hangfolyamat elindulhat, tehát hanghullámok terjedhettek, teszem azt az ős világegyetemben. És hogyha egy kicsit utána számolunk, ez lesz a legtöbb számolás, amit mai nap megengedek magamnak, akkor azt tudjuk, hogy a kozmikus háttérnek ez a 2,725 000 kelvines hőmérsékletéhez képest, tehát itt ez a 10 000 eltérés van. Hogyha ezt a 10 000 hőmérséklet eltérést azt mondjuk, hogy ez nagyjából a nyomásban is akkora eltérésnek felel meg, ez borzasztó nehéz volt mérni ezt a kis hőmérséklet ingadozást a kozmikus háttérben, ahogy különböző irányban felnézünk az égboltra, de ezeket a 10⁻⁴-es, tehát 10 000 résznyi nyomásváltozások, ezeket a mi fülünk számára óriási hangerőnek számítanak, átszámolva ez körülbelül 110 decibel, ami a rockkoncertnek felel meg. Tehát ez a picinke változás, amit borzasztó nehéz volt megmérni, ez, hogyha hangnyomásokban értelmezzük, a fülünk számára könnyen érzékelhető. Volt egy-két jószándékú ember, fizikus, aki elgondolkozott még jobban, különösen ez a Virginiai Egyetemen lévő úriember, aki az előző képnek a eltéréseiből megpróbálta kihozni, hogy ezekhez milyen különböző hangmagasságok tartozhatnak, és ezt hanggá is tette. És az a felvétel, amit az előbb a képen láttunk, az gyakorlatilag valami ilyen hanggal társítható. Persze mindez valamikor a világegyetem pár száz ezer fényév méretű lehetett körülbelül, akkor ez nagyon hosszú hullámhosszaknak felel meg. Ez annak felel meg, hogy 48-52 oktávval a normál A alatt van ez a hang. És utána azon is elgondolkozott, hogyha abban a pillanatban ilyen hang lehetett a világegyetemben, akkor ezt valamiképpen az idő tengelyen is kibővítve megnézni, hogy mi történt az ősrobbanás után. Persze az hiába mondjuk azt, hogy ősrobbanás vagy robbanás volt benne, semmi köze valami rendes robbanáshoz, és igazából, ami majd mindjárt kiderül a hangból is, hogy amikor elkezdődött a világegyetem története, a kezdetén csendes volt teljesen, és ez a kis-kis ingadozások a sűrűségben, a hőmérsékletben, nyomásban, ezek később növekedtek meg, és ahogy a világegyetem tágult, ezek egyre mélyebbek is lettek.
És ebből jön ki ez a furcsa hang, amiben az elején volt ez a zajszerű hang, egyre mélyebb tónusú lett. Az elején egy kicsit volt egy nagyon gyors felerősödés, most a részletekben nem akarok belemenni, és a végén volt még valamilyen kis csirimpoló hang, ez már valamiképpen annak felelt meg, amikor a galaxisok meg a csillagok keletkeztek, legalábbis az úriember elképzelései szerint. Ez nem feltétlenül pontos, biztos, hogy pont így volt ez a hang, de valamennyire jól leírja. Aztán menjünk tovább, hogyha igazán jó gázgömböket akarunk keresni a világegyetemben, ahol legalábbis nyomásban találunk hasonló körülményeket is, mint itt a Földön, akkor a csillagokat kell megnézni. És a csillagok között rengeteg különböző méret van, ami arra is utal, hogyha ezeket valamiképpen azt nézzük, hogy hullámok terjednek benne, hangok terjednek benne, mint egy orgonasíban, akkor ezek különböző méretűek, különböző hangmagasságúak is lehetnek. Hát ez lenne itt a mi napunk, ami egy átlagos csillag, sőt, mi több nem is átlagos, mert az átlagos csillagok azok kisebb méretűek, mint itt ez a barna csillagnak megfelelő, ez pedig itt az Orion csillagképben a legnagyobb, az egyik legnagyobb vörösóriás csillag, ami, hogyha mértékarányosan teszem rá a képre, akkor csak így fér el. És hogyha mindenféle csillagokról összegyűjtünk adatokat, például így méretről, hőmérsékletről, akkor rendszerezhetjük őket. Teszem azt itt a színük szerint a vízszintes tengelyen, itt vannak a kisebb hőmérsékletek, azok a vöröses színek, tehát ahogy emelkedik a hőmérsékleti sugárzásnak megfelelően, mint ahogy melegítünk bármilyen anyagot, átmegy a sárgásos, fehéresen keresztül a kékbe. A másik tengelyen az valamiképpen egy meghatározott távolságból mért fényességük van, ami nem más, mint a csillagok energiakibocsátása. Ezekből sok mindent lehet tanulni. Gyakorlatilag az asztrofizikát innen lehetett elindítani, amikor ilyen mindenféle állapothatározókat próbáltak a csillagokról meghatározni különböző képen. És hogyha ismerjük már a csillagoknak a külsejét, hogy ott milyen fizikai állapotok vannak, akkor egy kis matematikával és fizikával lehet számolgatni, amiből meghatározható például az, hogy milyen a napunknak a belső szerkezete. Itt ezek a különböző színek csak azt jelzik, hogy hol terjed az energia sugárzással. Itt ez a kékes tartomány, itt kívül már ilyen fortyogó, leveses, hasonló konvekcióval terjed, itt a belső zölddel jelölt területen pedig az energiatermelés folyik. Na, van itt egy másik csillag, ez egy felfúvódottabb, sárga, óriás csillag, egy Cepheida. Ops, időnként ez egy kicsit túlszalad ahhoz képest, mint amit én szeretnék. De csak visszatállok, igen. Tehát ez egy másik csillagnak a szerkezete, ami már egészen más jellegű dolog és másra is képest. Többek között ennek a csillagnak, hogyha megfelelő számítógépes modellekkel megnézzük, hogy mennyire képes rezegni, akkor kiderül, hogy ez a csillag szereti ilyen rezgő mozgásokat végezni teljesen öntevékenyen, ugyanúgy, mint egy gőzgép, van benne egy olyan visszacsatolás, mint a gőzgépben, ami a hőenergiát, ami a központról jön, ez a sugárzó hőenergiát át tudja mechanikus energiává alakítani. Hát nagyjából ez a csillagnak a különböző rétegeit mutatja ez az animáció, és ezek a rezgések nem mások, mint ennek a csillagnak a belsejében terjedő hanghullámoknak valamilyen leképezése. És hát a csillagok azok nagyon sokfélék, vannak olyanok, amik képesek arra, hogy nem csak így kifelé a sugár irányban kitágulnak és összehúzódnak periódikusan, hanem mindenféle ilyen hullámok, mintha a felületükön mennének körbe, ilyen rezgésekre képesek. Hát egy kicsit ahhoz hasonló, mintha egy cintányért megrezegtetünk, vagy hogyha valahol jobb fizikatanár van az iskolában, és hajlandó még olyan kísérletet végezni, hogy egy fémlapra rászór homokot, és azt egy hegedű vonóval megrezegteti, akkor azon mindenféle ábrák kirajzolódnak, hát azok sok esetben ehhez hasonlóak tudnak lenni. Ezt kell mondani a fizikatanárnak, hogy szeretnétek ilyen kísérleteket is látni. Jó. Az előző képen ebben az animációban látszott, hogy ez a csillag szereti azt, hogy kitágul és összehúzódik. Ennek az lesz a következménye, hogy amikor összehúzódik,
Ezek a kis pöttyök itt az idő mentében, viszintesen az idő van napokban, tehát itt van 2 nap, 4 nap, 6 nap, 8 nap. Ez mutatja, hogy milyen lassú ez a folyamat éppen ebben a csillagban. Amikor összehúzódik ez a csillag, akkor ugyanúgy, mint a bicikli pumpa, ez a klasszikus dolog, hogyha jól megnyomkodjuk benne a levegőt, akkor az felmelegszik. A csillag is, amikor összehúzódik, összenyomódik, akkor forróbb lesz, és hogyha forróbb lesz, akkor egy kicsivel kékebb lesz a színe. Itt a színekben azért egy kicsit túloztam, de annak megfelelően ezzel együtt hiába ment össze a mérete, de mivel forróbb, a hőmérséklettől erőteljesebben függ a fényessége, kifényesedik egy kicsit ez a csillag. Tehát mi ebben az érdekes? Az az érdekes, hogy ezek a csillagok, amikor rezegnek, ami gyakorlatilag azt jelenti, hogy hanghullámok mozognak a csillag belsejében, azok abban nyilvánulnak meg, hogy a csillag kifényesedik és elhalványodik. Kifényesedik és elhalványodik. Tehát amikor ilyen csillagokat megfigyelünk, akkor gyakorlatilag azt tudjuk megfigyelni, hogy milyen hangok terjednek ezeknek a csillagoknak a belsejében. Aztán álljunk meg egy pillanatra, hogy miféle hanghullámok vannak még a nagyvilágban. Gyakorlatilag itt a hanghullámok világa, legalábbis amiről én tudok, a legmélyebb és a legmagasabb hang, ami tényleg akusztikai rezgés, tehát ahol vagy levegő rezeg, vagy valami más, az ezen a sorozaton van, és itt ilyen furcsa módon oktávokban fejeztem ki, hogy hol helyezkednek el ezek hangmagasságban. Hát az oktáv, az egy oktáv, aki nem tanult zenét különösképpen, de ez azért a mai zeneoktatásban is benne van még, az gyakorlatilag azt jelenti, hogy a frekvencia, a hangmagasság az megkétszereződik, tehát például a normál A az 440 Hz-es, egy oktávval magasabban ott van a következő A, az 880 Hz-es. Az emberi hallás tartomány az a 20-tól 20.000 Hz-ig, az körülbelül egy olyan 10 oktávnyi tartományt ölel fel. Ez a kék doboz jelzi ezt a emberi hallástartományt. Itt a sárga doboz mutatja azt, ahol a csillagok képesek rezegni, a csillagokban lévő gáz. Aztán van itt lent ez a másik narancssárga doboz, ez annak felel meg, amit az előbb lejátszottam, ez a kozmikus háttérnek a hallhatóvá tétele, illetve ahova én a nulla szintet tettem, az a legalábbis a tudomásom szerint megfigyelt legmélyebb hangú rezgés, az egy ilyen nagyon nagy tömegű fekete lyuk körül lehet megtalálni ilyen terjedő hanghullámoknak a maradványait. Valami miatt nem játszol el, valamiképpen ez a röntgentartományban és a láthatóban készült felvételek vannak ezen a két ábrán, ebből valamiképpen arra következtettek, hogy ezek a hanghullámok milyen hullámhosszak, és abból meg lehetett mondani ezt a hangmagasságot. És ez már tényleg csak a vicc kedvéért mondom, hogy a legmagasabb hang az, amit ehhez képest 75 oktávval távolabb van. Ez vicces kedvű amerikai fizikusoknak a találmánya volt a nanogitár. Hát ott látszik rajta az a kis vonalka, az egy 10 mikronos vonal. Nagyon egyszerű volt elkészíteni ezt a nanogitárt, ugyanúgy csinálták, mint a normál csipeket, tehát az elektronikus integrált áramköröknek a szerkezetét szilíciumból, tehát létre tudták hozni ennek a gitárnak a tényleges húrjait szilíciumból ezen a méretskálán. Az egyedüli nagy probléma az az volt, hogy szerették volna megszólaltatni ezt a gitárt, hát persze az nagyon magas hangon szól, úgyhogy nem tudjuk hallani. És hát a körmük az túl nagy volt ahhoz persze ez a mikronos nagyságrendhez, hogy megszólaltassák. Nincs más lehetőség, mint fényimpulzusokkal megszólaltatni a gitár húrjait. És hát az is nagyon nehéz volt, mert ugye a fénynek is a méret az a hullámhosszával arányos, és hát a hullámhossz az arányos volt ezekhez a húrokhoz gyakorlatilag. Tehát a gitárt az könnyű volt megcsinálni, ezt a nanogitárt, az volt a sok munka, ami olyan optikai eszközt csináltak, amivel sikerült megrezegtetni ezeket a húrokat. Hát van ez az Allen Nobel-díj, az biztosan beleférne, nem tudom, hogy megkapták-e ezért, hogy sikerült a nanogitárt megszólaltatni. Tehát ez volt a teljes hangmagasság skála legalábbis, amiről úgy én tudok.
Hát, hogyha leszűkítjük most egy kicsit a tényleg a hallható tartomány, hogy közelebb kerüljünk az emberi mértékhez, akkor itt viszintes tengelyen, és úgy van, hogy mindig sokszorosára változik, tehát itt 1 méterről 10 kilométerre, tehát 10 000 szeresére növekszik mindig két vonal között a méret, logaritmikus skálán, és akkor itt vannak az orgona sípok, amik valahol 1 méter környékén van egy ilyen közepes síp, vannak jóval kisebbek, meg vannak azért nagyobbak is, és akkor megint csak oktávokban, itt van ez a nulla oktáv, ez a normál A hangra hangoltam rá valamennyire, akkor itt vannak az orgona sípok, és hogyha a csillagokat rátesszük ugyanerre a diagramra, érdekes módon azok is valami hasonló egyenes mentén lesznek, hát nem pontosan ugyanarra az egyenesre illeszkednek, de nagyon közel vannak, hát mindennek az az oka, hogy a sűrűségek között azért nincsenek olyan óriási nagy eltérések, és akkor rögtön bejön az, hogy a méretek határozzák meg a hullámhosszat, és akkor a hangmagasságban is viszonylag keskeny tartományt találunk. Külön jelöltem a mi napunknak a furcsa rezgéseit, amik egy kicsit mások, mint a többi csillag, ami itt szerepel, ezek a hagyományosan pulzáló csillagok. Van külön egy fehér törpe csillag is, ami jóval magasabban szólal meg, illetve mellé tettem a mi földünket is, ott is a földrengés hullámok azok valamiképpen a föld egy részének a saját méretéhez kapcsolódó hullámhosszakkal rendelkeznek. Hát a csillag szerkezetéről már mutattam ezeket az ábrákat. Én magam ezzel foglalkoztam elég sokat, meg ma is ezzel foglalkozom, hogyha hogyan tudjuk a csillagszerkezetet minél pontosabban meghatározni, minél inkább közel legyen a valósághoz, és ebből hogyan tudunk numerikus számítógépes modellekkel visszahozni olyan fényváltozásokat, amiket megfigyelünk. És hát ennek volt egy olyan érdekes mellékterméke, hogyha ismerjük a csillagszerkezetét, akkor abból tudunk tervezni egy olyan fúvós hangszert, mondjuk egy csillagtrombitát, aminek akusztikai értelemben sok hasonlósága van a csillaggal, mégpedig pontosan az, hogy ha van egy orgona síp is, és ennek már benne kell lenni a középiskolai tananyagban is, van egy orgona sípunk, akkor abban megjelenik olyan hangmagasságú hang, aminek a hullámhossza egyszer fér bele a sípba, persze ez finomítjuk azzal, hogy lezártak-e mindkét oldalon, vagy egyiken sincsenek lezárva, és megjelennek olyan hangok is, amiknek a hullámai többször elférnek, tehát az orgonasíp hossza az a hullámhoz többszöröse, tehát több saját hangja lehet egy orgonasípnak. Ugyanígy van egy furujával is, egy furuját is, hogyha különböző erősséggel fújunk meg, annak megfelelően megjelennek például az egy oktávval magasabb hangok is. De az az érdekes, hogy egy normál hangszer, egy orgonasíp vagy egy gitár, ott az ilyen saját felhangoknak hívják ezeket, ott mindig az először megjelenik az egyel magasabb hang, az egy oktávval magasabb, utána ehhez képest megjelenik az egy kvinttel magasabb, ez az alaphangnak a háromszorosa, négyszerese, ötszöröse, stb. És az az érdekes, hogy a csillagok nem szeretnek pont úgy rezegni, hogy pont ilyen egész számú hangmagasságbeli arányok alakuljanak ki benne, hanem más arányok jönnek ki, és hát ezt a trombitát, amit felrajzoltam, ez egy az egyben ennek a mellette lévő csillagnak, hát nem pont amit itt festettem, hanem egy meghatározott csillaghoz lett illesztve, és ez, hogy ebben van egy ilyen szűkület, ez azért van, mert a csillagon belül egy helyen a hőmérséklet az sokkal gyorsabban növekszik, ahogy haladunk befelé, mint másik részen. Ez annak az eredménye, hogy kívül még a hidrogén az semleges, ahogy haladunk be a csillag belsejébe, egyszer elérjük azt a hőmérsékletet, ahol a hidrogén elveszti az elektronjait, tehát ionizálódik, és ott abban a tartományban, ahol épp ez a hőmérséklet van, ahol a hidrogén ionizálódni kezd, ott nagyon gyorsan változik a csillag hőmérséklete, ahogy haladunk befelé, és ennek megfelelően a hozzáillesztett trombitában is van egy ilyen szűkület ennek a gyors változásnak megfelelően. Az már csak egy plusz izgalmas dolog, hogy mi erre a kapcsolatra úgy jöttünk rá, hogy amik a csillagrezgések legegyszerűbb formuláját, amit sikerült megfogalmazni, az mutatott némi kis hasonlóságot a
Schrödinger egyenletekkel, ami a kvantummechanikát írja le, és a között, illetve a akusztikának az egyenletei között pedig már régen mások felfedtek némi kis párzamosságot, és akkor ez segített abban, hogy ezt a kettőt összekössük, hogy a csillagok szerkezetéből lehet egy trombitát tervezni, aminek a hangmagasságai, a lehetséges hangmagasságai olyan arányban vannak, mint a csillagé. Persze maga a hangmagasság az jóval magasabb lesz, mert egy trombitát azért nem tudunk csak ilyen emberi léptéken készíteni. De megmutatom azt is, hogy néznek ki ezek a hangmagasságarányok. Ops. A szinuszos hangokat nem nagyon szereti ez a hangszóró, csak mértékkel. Tehát ez az alaphang egy oktávval magasabban itt van, de ez nem egy oktávval magasabban van, most rosszat mondtam direkt, mert hogyha egy orgonasíp lenne, akkor ott egy oktávval magasabban lenne, de itt nem ott van. Hát, hogyha valakinek jó zenei hallása van, az már észrevette a furcsaságokat. Most direkt lejátszom azt, hogy egy normál trombita, amiben tényleg csak ilyen egész számú, tehát oktáv meg zenei hang között vannak a lehetséges hangok között. Teszem azt egy ilyen hangot, hogyha felbontjunk arra, hogy milyen... Ops, még nem ez jön. Tehát ez zenei volt végig, ugyanaz szólalt meg a legvégén, mint ami itt, csak itt lehetett hallani, hogy a különböző magasságú hangokból, részhangokból hogyan épül fel például egy trombita hangja. Hogyha a csillagnak a hangját megnézzük, hogy milyennek lehetségesek, ez egy kicsit furcsább, és hogyha lejátszom azt is, hogy hogyan épült fel ez a hang a különböző lehetséges hangokból, az, aki tiszta zenét szeret hallgatni, annak egy kicsit ez fülsértő így elsőre, de ez is érdekes. És aztán vannak mindenféle hangok persze a csillagokban, a csillagok között. Ops. Itt mindenféle lebegések vannak, mert külön közeli hangmagasságok is megjelennek. Ezt az előzőt próbálom így felépíteni. Csak egy kicsit a torzítások a... A lényeg az, hogy ilyen elég furcsa hangokat lehet összeépíteni, és akkor rögtön van egy másik lehetőség, hogyha felnézünk az égre, mint például ezt az M3 gömbhalmazt, akkor hogyha valaki figyeli a képet, akkor lehet rajta látni, hogy van sok-sok csillag, aminek változik a fénye. Egy kivilágosodás és elhalványodás az körülbelül fél napnak felel meg. Hogyha ráhunyorítunk, úgy lehet észrevenni, 172 csillag van rajta, ami változtatja a fényét. Ez egy darab piszkéstetői képből, illetve az egyes csillagok változásának megfelelően azoknak a csillagoknak a méretbeli módosításából jött létre maga ez az animáció. Tehát itt a félnapos időtartam lett felgyorsítva úgy, hogy a kép szempontjából az a szívveréshez közel legyen, tehát ez a durván másodperces nagyságrendű, és közben ez az összes csillag, ami külön-külön megfigyelhető a fényváltozáson keresztül az, hogy milyen hangok terjednek benne, ez felgyorsítva arról a félnapos skáláról a emberi hangnak megfelelő, hallástartománynak megfelelő periódus időre, ez a sok csillag együttesen egy ilyen méhrajnak a hangját adja ki. Ezek egyfajta csillagok, közel egy csoportba tartozó csillagok, tehát nagyon közeli a hangmagasságuk, de nem pontosan egyforma, azért jön ki ez a furcsa, méhrajhoz hasonló döngicsillés. De van még egy érdekes dolog a csillagok között. Vannak csillagok, amik szeretnek saját maguk is rezegni, tehát anélkül, hogy lenne egy kozmikus zenész, aki megpüfölné vagy megpengetné ezeket a csillagokat, elkezdenek szólalni. Vannak, amik nem szeretnek. De hogyha elképzelünk valamit, hogy ezt megszólaltathatnánk, akkor ami nem szeret önmagában rezegni, hogyha valahogy ráütnénk, akkor ilyen érdekes lecsengő hangok lennének. Ez megint csak nagyon, de nagyon felgyorsítva, de ez maga a folyamat, ez egy az egyben a csillagnak, a fizikájának megfelelő. Ez már szeret rezegni, megmarad egy rezgési állapotban.
egyre forróbb és kisebb méretű csillagok felé megyünk, egyre magasabb is volt, ez is szeretett rezegni. Ez gyorsan eltűnt, ez pedig már ilyen gyorsan eltűnt, tehát attól függően, hogy például milyen hőmérsékletű egy csillag, ezek a folyamatok annak megfelelően mások és mások, és ezért is van, hogyha ezeket a változásokat megfigyeljük a csillagokban, ezekből sok mindenre vissza lehet következtetni a csillagok belső szerkezetére. De az előbb voltak ezek a lecsengő hangok, azért egyet megmutatok külön is, részletesebben. Ez tényleg olyan, mint egy ilyen keleti harang, és az az érdekesség benne, hogy itt több különböző magasságú hang jelent meg, amikor ezt a csillagot valamiképpen számítógéppel megpöccintettem, és érdekes módon itt viszintesen van, hogy ezek a különböző sorszámú hangok, amik jelen vannak, azt csináltam, hogy magasságban is pont úgy jött ki, hogy 10 másodperc legyen nagyjából a leghosszabb lecsengési idő, és akkor annak megfelelően a többi az ilyen pár másodperces, egy-két másodperces tartományban van. És van benne egy érdekesség, hogy van egy ilyen tartomány a magasabb hangok között, amik egy kicsivel hosszabban csengenek le, mint amik itt vannak. Ennek nagyon furcsa fizikai eredete van, többek között az, amit a korábban mutattam a trombitáról, azt a képet, azon volt egy ilyen szűkülés, ez annak a következménye, hogy ezek a hangok egy kicsit tovább csengenek le. Aztán a csillagoknak nagyon sok fajtája van, mindegyik másképpen rezeg, másképp változik a fénye. Mindegyikről nincs időm külön-külön beszélni, ez csak egy ilyen grafikus értelmezése, mint a Lissajous ábrák. Ami így körbe megy egy görbe, az azt mutatja, hogy a szépen változik, és ugyanazt ismétli meg, tehát ez gyakorlatilag olyan, mint egy kör önmagába záródik. Ha két rezgés van, akkor abból egy mindenféle hullámzás jön, és akkor vannak ilyen furcsák, mint például ez itt, aminek ilyen egészen szabálytalan firkának tűnik ezen az ábrán, de ez is egy csillagnak a változása, még pedig az egyik kutatási szempontból kedvenc csillagom volt ez az Ernst Kutti nevű, amiről, hogyha 14 naponta készítenénk egy képet, mégpedig úgy, hogy itt van nagyjából az égboltnak az a része, itt van maga ez az Ernst Kutti, kicsit közelebb megyünk, és 14 naponta készítünk egy felvételt erről a területről, úgy, hogy mindig egy kicsit arrébb állítjuk a távcsövet, akkor 14 naponta lesz így egymás mellett egy-egy pöttyünk. Szépen itt vannak ezek a csillagok, mindegyikről megvan a pötty, hát onnan ismerjük fel, hogy itt van az a csillag, amelyik változtatja a fényét, hogy egyszer halványabb, egyszer fényesebb, minél hosszabban megfigyeljük, annál több ilyen pöttyünk lesz belőle, és hogyha ezeket például már egy kiállításon, ahol egyéb képzőművészeti dolgok voltak, ilyen videóban fel lehetett használni, de hát igazából nem az volt a cél, hanem valamiképpen megértsük azt, hogy ez a változás hogy jött létre, megint csak az idő függvényében a csillag fénye, amit az előző ábrákról lehetett érzékelni, hogy hogy jött ki. Ebből mindenféle más dolgokat is ki lehetett még hozni ilyen számítógépes modellekből, és ennek például ilyen fura hangja van. Aztán vannak még összetettebb csillagok, például ez a csillag változtatja a fényét, a másik ugyanolyan kisebb tömegű talán, de egy kicsit felfúvódottabb, ráadásul el is torzul a másik gravitációs terében, tehát vannak ilyen furcsa csillagok, mint a kettős csillagokban lévő ilyen rezgő csillagok, ezeknek meg megint csak nagyon furcsa hangja tud lenni. Ez egy konkrét csillagnak a hangja, felgyorsítva a megfigyelések alapján, ez egy Theta Tucani nevű csillag, ezek már csak ilyen irányító számok a csillagok mellett. De megnézhetjük, a napnak különböző rezgései vannak, mutattam az elején azt az animációt, ahol ezek a kis dudorok voltak, hát ezekből a dudorokból mindenfélék lehetnek, hát igazából ehhez kellene az a kísérlet, amikor a homokot a fémlapra szórják, és megnézzük, hogy milyen ábrák jönnek ki belőle. Hát egy kicsit ehhez hasonlókat kapnánk, mint amit itt a napkorongra rárajzolva mutatok, és ezeknek az együtteséből, még hogyha csak kisebb csoportokat is választunk ki, megint csak mindenféle furcsa hangok lehetnek. És akkor, hogyha körülnézünk a csillagok között, akkor gyakorlatilag rengeteg különböző csillaghangot találunk. Ezek közül többet már mutattam is. Ennek az az érdekessége, hogy változik a
rezgésnek a amplitúdója, hogy milyen erősen változik, abból van egy kis ilyen hullámzás a hangban. Ennél lehet inkább érezni, hogy ez a hullámzás benne van a hangban. Az előbb ezt a hangot már mutattam, de ezek megint már tényleg csak ilyen irányító számmal ellátott csillagok, amiknek a megfigyelés alapján rekonstruálható a hang. Ezek a naprezgések, ezeket is mutattam, vagy éppen olyan csillag, ami két különböző hangon egy akkordot játszik le. Tehát ebből látszik, hogy a csillagok állatkertje az ténylegesen jó nagy, és hát gyakorlatilag ahány csillagot látunk az égen, amelyik változtatja magát, aznak minden különböző hangja van, és hát ebből jött egyszer az ötlet régebben, hogyha ilyen sokfajta csillaghang van, akkor abból miért ne lehetne zenét csinálni. Kajler Jenő zeneszerzővel dolgoztunk együtt most már jó pár éven keresztül, három olyan kompozíció is van, amit nem fogunk most végigjátszani, mert van, amelyik 45 perc hosszúságú, meg fél órás, de ezeket az interneten meg lehet találni MP3-as formátumban, és nem is ajánlom ezeken a hangszórókon lejátszani, hanem otthon jobb hangminőség mellett, vagy fejhallgatóval érdemes meghallgatni. Ez csak épp egy ilyen friss esemény volt, Angliában egy Stirling zenei fesztivál, ahol egy ilyen Buffalo nevű minimál zenei társulás keresett meg engem, hogy szeretnének együttműködni, hogy csillaghangokból ők is ott valamit létrehoznának. És ez meg is történt még ennek az évnek az elején. Most az előző képen volt, hogy ez mikor történt, csak nehezen tudok itt visszalépni. Megvan. Tehát ez május 29-30-31-én volt. Meg is említettek engem is, hogy ezt felhasználták a csillaghangokat. És ők azt játszották még hozzá, hogy amit tőlem kaptak hangalapanyagot, azt hangszóróval lejátszották, ez egy nagyon régi távcső, gyakorlatilag ilyen bemutató csillagvizsgáló, ez a Stirling Observatórium. Lejátszották ezeket a hangokat a kupolában, és felvették mikrofonnal, így hozzátették ennek a kupolának a saját akusztikáját, és ezt a felvételt még egyszer lejátszották, még egyszer felvették, és akkor ezzel játszottak elég sokat, és ebből született egy kompozíció, amit magában ebben a kupolában lehetett meghallgatni, tehát több előadás volt, és hát limitált számú közönség lehetett, aki bement. Hát valamit ebből azért lejátszok, hogy... Most a pszichológiai teszt jön, hogy ki meddig bírja. Elárulom, hogy ez egy félórás kompozíció. Úgyhogy, hogy ott volt a koncerten, az élvezhette rendesen. Kicsit azért változik, tehát nem véletlenül bevallottan egy minimál zenei alakulat. Volt már olyan koncertjük, ahol egy brácsának, egy húrjának egy hangját játszották le, csak egy kis ritmika volt benne fél órán keresztül, úgyhogy ahhoz ezek a csillaghangok nagyon jól megfeleltek, és most megkímélem a hallgatóságot, hogy ezt nem fogom lejátszani a teljes terjedelmében. Amit ajánlok, hogy ezt a Kajler Jenő zeneszerző, akinek volt némi tapasztalata ilyen furcsa hangmagasság arányokat tartalmazó hangokban, ez önmagában egy olyan téma, amit ő érdekelte, és akkor vele közösen sikerült létrehozni egy ilyen zenét, amit most nem fogok lejátszani, mert a hangszórók nem adják azokat a mély hangokat, amik fontosak lennének benne. Ráadásul valamiképpen épp azt az animációt, amin a kottával együtt lehetne látni a zenét, azt ez a gép nem tudta lejátszani itt, de van kottája is, tehát ez tényleg olyan zene, nem olyan, mint az előző, ahol ugyanaz szól végig, ahol ezek a különböző hangok, például a napnak a rezgései, azok meghatározott módon szólalnak meg. Ezt a hangot mutattam egyszer külön-külön is.
Aztán van egy hang, amit még nem mutattam, ez a GD 358, ez önmagában egy érdekes csillag. Ennek magának is van a hangnak egy belső szerkezete. Aztán Jenő bácsi sok mindent kihasznált, tehát csomót beszéltünk arról, hogy milyen fizikai folyamatok vannak, milyen időskálákon, tehát ezeket különböző időskálákon behozta magába a kompozícióba. Mint például ezen a részen, ahol hogy hogyan jelennek meg külön-külön ezek szabályosan, de mégis végül együttesen egy ilyen szabálytalanságot hoznak létre belőle. Vagy például olyan ötlete volt, hogy egy csillag hangját, ezt a lecsengő hangot, amit külön mutattam, azt összeötvözte egy másik csillag hangjával, és abból sokkal érdekesebb folyamat jött ki. Tehát ebben már a zeneszerző hozzátette az ő saját tapasztalatait, meg elképzeléseit, és akkor ebből jött ki ez az első kompozíció, amit közösen csináltunk, ez egy ilyen 5 perces darab, aminek ez már az utolsó perce lenne, és tényleg azt ajánlom, hogy ezt otthon érdemes meghallgatni. Ez maga a teljes kompozíció, még egyszer megpróbálom, hogy lejátsz-e. De nem, ez történik, hogy így megakad, meg a mély hangok nem jönnek ki. Ez a www.konkoly.hu és tört vonal Stellar Music, tehát Stellar Music, Stellar Music című honlapon letölthetők ezek a zeneművek, akik ezen elrettentő hangok után még hajlandó ezekre figyelni, akkor nyugodt körülmények között a hosszabb hangokat is meg tudja figyelni. Ez itt lehet, hogy meg is akad nekem. És akkor köszönöm a figyelmet, végezetül megint csak egy zselici felvétellel.